Sziasztok! A kacsacsörő emlőstől döcögjünk át az aldabrai óriásteknőshöz. Az aldabrai óriásteknős a hüllők osztályának teknősök rendjébe, ezen belül a szárazföldi teknősfélék családjába tartozik. A galápagoszi teknőshöz való hasonlóság miatt sokáig egy nembe sorolták őket. Újabban a Seychelle-szigeteki és egyes madagaszkári teknősfajokat az Aldabrachelys megnevezéssel különítik el. Ezek közül jelenleg az aldabrai a legelterjedtebb. Több alfaja kihalt már, ugyanakkor az egyik alfaját, a Seychelle-szigeteki óriásteknőst is kihaltnak tartották, míg nem tudósok arra jutottak, hogy a bristoli állatkertben élő óriásteknős valójában ez a kihaltnak hitt egy példánya. Ebből az alfajból jelenleg világszinten picivel több mint 100 egyed él. Az aldabrai óriásteknős ma már csak a Seychelle-szigetekhez tartozó Aldabra szigetén él, illetve egy kisebb populáció Zanzibár szigetén. Mivel könnyen szaporodik, és elsők közt került fel a védett állatok listájára, még Charles Darwin segítségével, így a faj fennmaradása biztosítottnak tűnik. Összesen bő 150 000-es létszámúra becsült a populáció. Természetvédelmi Világszövetség vörös listáján mégis sebezhető a státusza. Régen húsukért és olajukért vadászták a kb. 120 cm-es óriásteknősöket, melyek súlya akár a 200 kg-ot is elérheti. Páncélja, hogy könnyebb legyen, egyszerűsödött, így nem olyan erős, amilyennek látszik, viszonylag könnyen törik. A páncél miatt nem tudja légzés közben kitágítani mellkasát. Ennek szerepét speciális izmok veszik át. Úszóhártyái a többi teknőstől eltérően nincsenek, lábait erős szarú pikkelyek borítják, nyakuk kimondottan hosszú. Általában magányosan élnek, a leveleket, füvet, zúzmót esznek. Időnként a tenger sekély partjain tengeri füvet keresnek, ha a szárazföldön fogytán az élelem. Mivel kevés az édes víz az élőhelyükön, jól bírják a szárazságot. A folyadék nagy részét táplálékkal viszik be a szervezetükbe. Attól függően, hogy a földről vagy inkább bokrokról szerzik be az élelmet, két anatómiailag kissé különböző felépítésű változat ismert. Magányos életmódjuk ellenére élelem hiány esetén közös víz- és élelemforrásokat használnak. Ilyenkor még az állati tetemeket is megeszik. Naponta bejárt útvonaluk kitaposott utakká alakulnak, amit a helyiek is előszeretettel használnak. Reggel aktívak, ahogy emelkedik a hőmérséklet, árnyékot keresnek. Ha veszélyt éreznek, meglepően begyorsulnak, és úszni is kiválóan tudnak. 20-25 évesen válnak ivaréretté, de végleges méretüket 40 éves korukra érik el. Minimum 100 évig élnek normál esetben, de a 200 év feletti kor sem ritka. A párzási időszak február-márciusban van, ekkor 20-40 tojás között rak a nőstény egy homokba vájt üregbe. Az október-decemberben a tyúktojás méretű teknős tojásokból kikelt kb. 6 cm-es kis teknősök még ki vannak ugyan téve a ragadozók fenyegetésének, de nagyobb korban már inkább csak a kiszáradás jelent számukra veszélyt. Manapság egyesek házi kedvencként is tartják, bár egy-egy aldabrai óriás teknős ára 4-5 millió forint körül forog. Köszönöm, hogy megnézted! Ha tetszett a videó, nyomj egy lájkot és iratkozz fel a csatornára. Legyen szép napod!